Björndalen, Östersund 2012. 38 years old. Incredible. Svensson lövése. Ötös pálya. Utolsó. This is it. Nem érték utolsó egy másik. Björndalen itt van! Istenem! Én nem hiszem el! Nem hiszem el! Segítsél már felhúzni a kesztyűmet! Nem érdekel! Most jön Björndalen, hova áll be? Hát az első... Nem! Ötös! Istenem! 170-es a bónusom! Isten, hogy lő! 4! És az utolsó! Megvan neki! Ott nyomja ki! Ott nyomja! 38 éves! Ott van az enyém, Björndalen 5,2 másodperccel. Második hely! Tim Burke. Burke elrontotta a második lövészetet. Csumpa! Jó, most felvesszük Kareszt. Ott! Gyere, Karesz! Gyerünk! Keményen! Ott jön! Ott jön! Mindjárt jön. El tud menni az oroszszal! Gyere, Karesz! Gyerünk, Karesz! Keményen! Nyomjad neki! Érd utol! Nyomjad! És látom, hogy ez Karesz. És úgy nézett ki, hogy Karesz. De ő volt. Ő volt, de nem 60-as, 60-as. 68. Ott fog jönni mindjárt, itt fog jönni mindjárt. Ott! Jó, jön! Gyere! Gyerünk, Karesz, nagyon jó! Gyerünk, Karesz! Nagyon jó! Csak itt tovább, keményen! Többieknek jó. Na, megyünk tovább szurkolni. Gyerünk, Karesz! Gyere, Zsolt! Hol vagy? Lövészet! Hol van ez a gyerek? Östersund 2012 Világkupa biatlon. Meg kell keresnem Zsoltot. Jó lesz az, de figyelj, Karesz jól lő. 9-esen van, igaz? Majd kielemezzük a végén. Jó! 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 Jó, látod? Azért megvan a ritmus. Jó! Ez az! Jó! Jó volt, Karesz! Jól van! Jól van, gyerünk! Ustogov elől. Utolsó lövészet. Östersund világkupa. Üldözéses. És Svensson már itt van. És a többiek. Akkor nézzük. Hiba! Egy hiba! Ustjugov. Egy hiba már biztos. 2 hiba! Ezzel nem lesz világkupa győztes most. Nézzük Svensson, egyik hibátlan. Nem, Svensson. Egy hiba, Svensson egy hiba. Birbacher hibátlan. Furkad hibátlan, akkor valószínű Furkad nyeri. De még azért nagyon sokan vannak. Hihetetlen. Furkad és Birbacher ér. Birbacher ér el, de hát ő nem olyan jó futó, mint Furkad. Furkad ebben az évben már kifutó világkupán is indul. 20 főállás, Björndalen. Björndalen, az élő legenda. Pont előttünk van, gyönyörűen kezd. És? Ez hiba volt, nem? Hiba volt az. Basszus, egy hiba. Miért? A legenda is tud hibázni. De ez is nagyon szép. Björndalen gyönyörűen bevág valaki elé vagy mellé, és már föl is vette a botot, elindul. Hihetetlen. Gyönyörű mozgás, hölgyeim és uraim. Veszíteni is gyönyörűen veszít.
38 éves, és készül a Szocsi olimpiára. Összesund. Furkád vagy Svensson? Svensson vagy Furkád? Mi? Mi Svensson? Svenssonnek egy hibája volt. Svenssonnek 18 másodperc hátránya van. Na de Bimbacher azért Bimbacher még most is megy Furkáddal. Szerintem nem tudja. Bimbacher vagy Furkád? Szerintem Furkád nyer, Bimbacher második, Svensson harmadik. De mindjárt meglássuk. Ahogy. És itt a vége. Nem sokára jönnek a tér felé. Úristen, nagyon üldözik. 6 másodperc. 19-szel ment ki. Nézd, ott jönnek. Látom, most megy föl a Martin meg Bimbacher. És de én nem tudom. Be van szorulva. Most! De úristen, most Svensson miért hátul megy? Itt jönnek ketten, de hát ezt már csak be kell csorogni. Ezt nem lehet, nem kell írni. Ez nagyon durva. Első helyét megy. És a harmadik helyét. De itt az orosz térre állt. Az orosz Svensson előtt. Svensson az a 5. Svensson. És így jön. Furkád, úristen. Milyen? Megcsinálta! Bimbacher második! Nem bírja, abba hagyta! Svensson! 5. helyen! 5. Hogy? Én ezt nem értem! 23-as rajtszámmal! 23-as rajtszámmal Sipulin harmadik helyen, úgyhogy Svenssont lehajrázta! És fel is lehajrázta Svenssont! Az hogy? Na de még egy! 23-as rajtszámmal! Még Björndalent várjuk meg! Hölgyeim és uraim! Most nézzük, most fog jönni. Most jön Björndalen. 17. helyen ment ki. 17. helyen ment ki. Ott jön Björndalen! Ott, ő Björndalen! Itt jön! Gyönyörű mozgás! Hihetetlen! A legenda! Most érkezik! Oleinar Björndalen! És Björndalen 19. 1.08, 3 hiba. 3 hibával 1.0 hogy valami 1.24 hátránnyal ment ki, hozott, hihetetlen. Összesült 2012 biatlon világkupa.